Sziasztok! Ebben a videóban egy egyparancsos szerkezetet fogok bemutatni. A Halloween alkalmából csináltam egy boss-t, és ennek elszenvedője Rozon lesz. Sziasztok! A leírásban természetesen ott van a link, ahogy szokott lenni, ami elvisz a parancshoz. De hogyha valakinek gondja van az, hogy hogyan lehet berakni, a tutoriálnak is ott lesz a linkje a leírásban. Én már másoltam a parancsot, már csak egy command block kell, nem Rozonnak, hanem nekem. Belemásolom a kódot. Mennyi is volt? 31 ezer karakter, ugye? Körülbelül, igen. Szóval közel a határ, 32 ezer valamennyi, amit egy command blockba lehet írni. Bemásoljátok, átkapcsoljátok Always Active-re és Done, és mivel szerveren vagyunk, igen, most így elszáll valamiért, nem tudom, biztos valami server bug. De én itt vagyok. De, ja, csak nekem, szóval azzal van gondja, hogy ilyen hosszú parancsot küldtem el, de egyébként legyártja ugyanúgy. Szólóban természetesen nincsen ilyen. Na, hát egyébként alapból ad könyvet, amit most nem kaptam meg, mert így elszállt a dolog, de itt a középső távval lehet újat kapni. És? Milyen a design? Mit szólsz? Nagyon menő. Nagyon menő. Nagyon ott a feeling. Hány pontot adsz rá? 10-ből 7-et, de mert tudom, hogy hogy készült. Hát akkor per, kick, rozon. Ez a könyv azért fontos, mert ezzel lehet irányítani, ez a menüje. Lehet beállítani nehézséget, ami csak kezdőfelszerelés jelent. A difficult-ön nem állítottam, úgy gondoltam, hogy ezt szabadon lehessen beállítani, sőt, itt a felszerelések között is csináltam ilyen egyénit, ami csak íjat ad, mert az íj az feltétlenül kell, a többit meg ti döntitek el, de azért pár ilyen beállítást így előre összeállítottam. Ha ráviszitek az egeret, akkor írja, hogy melyik mit tartalmaz, melyik mondjuk csomag mit tartalmaz. Hány pontot adsz rá? Hát mivel én vagyok a szerver futtató, ezért mondhatok bármit. Ja, Istenem! Viszont én vagyok a videó készítő, úgyhogy nem mindegy, hogy szerepelni fogsz. Beraktunk egy arénát, hogy azért nézzen ki valahogy, és Rozon ott fog megküzdeni a bosszal, ugyanis az a terv, hogy ő fog megküzdeni a bosszal. Én meg csak nézem. Hát igen. Hát én azt mondom, hogy egyébként a könnyűvel próbálkozz először. Nekem sikerült megcsinálni könnyűn, a többit meg nem mertem megpróbálni, mert én nem vagyok nagy harcos Minecraftban, de ha nekem sikerült a könnyű, akkor csak teljesíthető. Jó, mert én egyértelműen az vagyok. Na. Itt a könnyű felszerelés, és akkor hát ha felkészültél, akkor nyom meg az indítást. Indítsuk el. És megidézi a boss, és átváltok kreatívan, amit engem is megtámad. Na, mondom. Az első körben ilyen kicsiket idéz, ezeket kell legyőznöd, ők sütit dobnak, ha megölöd, ha megölöd őket. Hajrá, igen, közben a boss lő. És ha összegyűjtött egy 16 sütit, azt nem tudod sebezni, kicsiket öld. Ha összegyűjtött egy 16 sütit, akkor kapsz egy különleges nyilvesszőt, ezt a spektrát, vagy hogy is hívják, tudod azt a nyilvesszőt, ami... A spektrál. Spektrál nyilvesszőt. Na, azzal tudod sebezni, a denevéreket, pontosabban egy denevért tud sebezni. Most 6 denevér van a feje fölött, ez szimbolizálja, hogy mennyi élete van. Na, most már van 10 cookie, már csak 6 kell akkor. 10 cookie-d van. De vagy 10 farkúroz. Hát ennyi. Nem ér, vissza. De legalább győzz már ezen. Nehogy arról szóljon már a videó, hogy hát megpróbálta párszor megküzdeni vele. Nekem egyszer ölt meg. Legyőzöm. A könnyű felszerelés? Na. Könnyű, jó. Ja. Na, indítás. Jaj. Jézus. Egyből lesebez. Egyébként karddal azért érdemesebb, nekem karddal jobban bejött, mert akkor nem kell szaladgálni a sütőért, hanem ott házhoz hozzák. Házhoz hozzák. Na egyébként igen, egyébként a sütit is lehet enni. A rendszer azt számolja, hogy hány sütit veszel föl, nem azt, hogy mennyi van nálad. És ezért van az, hogy nem tudsz tárgyat kidobni. Mert akkor csalni tudnál. Kidobod a sütit, fölveszed újra. Kidobod a sütit, fölveszed újra. Na, ha megvan a 16, az egyik még itt ellene fordult. De hát benne van sajnos alapban. Akkor van ez a hang, meg a sistereg egyet, ilyenkor az egyik denevér sebezhető, és az a spektrál áróval meg kell lőnöd. Meg te is füstölöksz ilyenkor, jelzi, hogy tudod ilyenkor sebezni. Húzom utána, magam utána füstöt itt. Jaja. Vagy inkább ez csillag. És akkor lőd meg őt, igen. Ez sima nyilvessző volt. Ez is. Tudnám, hogy kell kiválasztani. Úgy tudod, hogyha közelebb van a inventory bal oldalához, hát előrébb legyen.
Aha, jó. Uff. Oh. Egy, de nem ér kampó. Látványos. Na hát nem fog kicsiket, igen, meg kell ölni, csak akkor gyárt újabb kicsiket, ha elfogynak. Na, bevonulok. Jaj, nem jó ötlet. Valami izgalmas zenét, ahogy Rozon az életért küzd. Ja, meg a sütikért. Egyébként igen, azért kell sütiket gyűjteni, mert hát ezzel mégiscsak Halloween. Megint sem beszéltél? Oh, király. Kösz neked. Ügyes. Oh, na, második körben tök fejeket lő, amik felrobbannak. És ha megnézed, tök piték is vannak ott. És miért? A tök pitéből kell most 16-ot gyűjteni. Úristen. Ja, de hát megvan a taktikája, csak sietni kell. Bizony, az ilyen futkározós rész. De nagyon ötletes. Ebből is 16-ot? Igen. Meg is van. Na, már csak 3 életemre. Igen. És még próbáltad lőni? Azt nem tudom, csak úgy jött rögtön. Ügyes! A harmadik körben egy erős zombit idéz meg, ennek több élete lesz. Most a feladat az, hogy kiütsd őt, nem megölni, kiütni. Ha kiütötted, akkor a boss onnantól kezdve tüzes nyilakat fog lövöldözni, és a cél az, hogy a kiütött zombit fölgyújtsad, vagy fölgyújtsa, elért, hogy fölgyulladjon. Na, sikerült kiütni, most kell feljutni. Ja igen, a másik, hogy ahova nyilat lőd, a villámcsap, azt nem mondtam. Meghalt, dobott egy potiont, látod? Igen. Ezt meg kell innod, és akkor kapsz spektrál árót. Szegény, hogy fogta a fejét a zombi, mikor meghalt. Jó, na, gyere. Már csak egy denevér van. Na, ez a zombi csak akkor dob bájtalt, hogyha itt tűz által hal meg. Tehát, hogyha leütöd őt, megölöd, akkor nem fog bájtal dobni. És honnan tudjam, hogy mikor hal meg? Hát el kell jönned, hogy felgyújjadjon, és akkor ha meghal, akkor ott lesz bájital. Jó, meglátjuk. Tehát, hogyha kiütöd, és utána lesebzed őt, hogy meghal, akkor nem fog bájital dobni. Áú, mekkora át ugye. Igen. Na. Gyújj föl! Meggyulladt. Ég érte. Itt a poti. Felhőrpintem. És akkor beviszem a végső csapást. Legalábbis remélem, hogy a végső csapás. Wow! És nyertél, és kiírja, hogy nyertél. Legyegőztem. Természetesen. Na, hát ennyi, gratulálok, sikerült könnyű legyőznöd végül is a bosst. Hát de miért? Ez még csak könnyű. Muszáj megpróbálnom. Megpróbálod nehezebben is? Na. Aha. Ja. De akkor várjál, azt már lehetne ketten is. Na, indítom én. Oké. Okay. Nehéz, és akkor indítás. Jújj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 
ennek? Ennek a minyonok. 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 Na igen, ugye meg lehet közben enni a sütit, mert azt hiszem, hogy hányat veszel föl, nem az, hogy hány van itt nálad. Ez nagyon kaporra is jön egyébként. Aha. Na, harcolj Csaba. Panoráma. Viszont gondolkodom azon, hogy megcsinálom úgy, hogy ne csak 5 kicsit idézzem meg, hanem ahány játékos van, annyiszor 5 kicsi. Aha, persze. Az nem jó? Teljesen jó ez így. Ez az, na, összegyűlt. Megkaptam, akkor belédelök. Vegyed. Ez az. Sikerült. Egyébként van olyan, elárulom, tehát ugye a tesztek során mi volt olyan. Most elvesztettem a sütiget, nem tudok enni. Amikor elveszi. Ugye az? Tehát a tesztek során volt olyan, hogy kilőttem ezt a tűzgolyót,
és ő a nyílvesszővel eltalált, úgyhogy felrobbant a levegőben. Nem jutott el odáig. Na hát. Tehát csak mondom, hogy van benne ilyen, ki tudja védeni. Sőt, olyan is volt, hogy nem tártam el a denevét, így elment mellette. Úgyhogy tudok még egy taktikát, nem akarok túl sok taktikát megsúrni. Hogy mindenki saját maga tapasztalja meg. Hogy például a boss-t érdemes lőni, mert ő egy helyben van, tuti általálod, és a robbanás úgyis megöli a denevért. És nincs egy darab se. Nincsen sütít. Ja meg, ja ez tök mindegy, akkor még gyűjtöttél, meg van, igen? Megvan. Ez az, lőjed. Eszek egy kicsit. Mi van? Igen, robbanások vannak. A kicsik miatt összegyűr nekem megint, de rossz. Nem tudok gyűjtögetni, téged lő. Hát ja, igazán. Téged is lőhetne a teremtményed. Nem merek volna menni felrobban. De igaz, nem ennyi annyit. Jó, megvan. Ilyed. Benyomok is csak. Jújjújjújj! Nem ez így jó. Na, menj. Meg fog lőni. De túl közel vagy, messzebb kéne menni, itt könnyen eltalálod. Gyere. Hát ad engem követ. Ja, vissza kéne lökni, mert eltalál ideig. Pont belesétál. Ez az megcsapta őt a villám. Újjúj! Viszont nekem is sokat segít. És ha bebújok ide, akkor nem csap el. Meg. Ez az, megvan. Hát ahol van a nyílvesző, tudod oda csap. Megvan a bajtál, megiszom. Nagyon jól néz ki az a nyíl a fejedben. Oké. Okay. Már csak egy. De ne fedezzék be, nem fogjuk tudni felgyújtani. Ki kell lögdösni. Jó vagy. Lőjjé. Én nem merek oda menni, mert kevés életem van. Hát nekem sem túl sok. És ilyen rossz húsom van már csak. Ez az fölgyúlva, oké? Okay. Ugye veszem. Ne menj oda, ha csak a villan. Felenjön meg. Te vetted föl? Aha. Jó. Bam. Megcsináltuk nehezen is, nem is olyan nehéz, mi? Ja, jó, mondjuk többen is voltunk. Hát lehetne egyébként még nehezíteni, állítani a difficulten, hogy többet sebezzenek, meg ilyesmi. Meg lehet csinálni. De élvezetes volt. De egyébként ilyen izgalmas, hogy azért nem esélytelen, de azért meg lehet halni, ha nem vigyázol. Na, hát a lényeg röviden, hogy ugye megidézzünk egy csontit, ami egy armor standen van, aztán a hozzátartozó denevéreket. A denevérek azért nem mennek el, ez még egy érdekesebb, mert megvan nekik adva, hogyha messzebb mennek a csontitól, akkor teleportálódjanak vissza. Ez egyébként kicsit látszik is a mozgásukon, hogy így ellenkező irányba néznek, és így mindig visszarántja őket. De egyébként messziről tök jól néz ki, mintha ott kavarognának körülötte. De ez meg rombolja a rendszert. A hullámok pedig úgy vannak, hogy a denevérek számát ellenőrzi. Számolja a rendszer, hogy hány denevér van, és hogyha 5 vagy 6 denevér van, akkor kicsiket idéz meg. Ezt is akkor idézi meg a kicsiket, hogyha már nincsen több kicsi, tehát a zombik számát is számolja. Aztán, hogyha 4 vagy 3 denevér van már csak, akkor van az, hogy ugye ilyen tárgyakat idéz a nyilvessző, amit ő lő. És aztán, ha sokáig vannak ezek a tárgyak a földön, ezek a tökfejek, akkor megidéznek egy creepert, ugye ez a robbanás, meg ugye ott van a tökpite, az meg lovagol a tökön. Igen. A tárgy lovagol a tárgyon, hát Istenem. Hogyha 1 vagy 2 a denevérek száma, akkor ugye egy nagy zombit kell megidéznie. Nézd, hogy mennyire van lesérülve a zombi. Ez mondjuk egy érdekesebb téma, mert ugye a tesztelésnél csak konkrét számot tudsz megírni. De hát nem tudhatod, hogy addig fogod lesebezni. Ugye, mert nem mindig ugyanannyit sebzel, mert hát ki tudja milyen fegyverre ütött, úgyhogy nem adhatod meg így a pontos számot, ez erre is egy score van. Fölvesz egy score-t, ami a zombinak az élete, és a játékosoknak a sebzését vonja le. Tehát nem a zombinak az életét tesztelem, hanem egyik score-ból folyamatosan vonom le a másikat. Azzal számolom, hogy mennyit sebzett a játékos, illetve mennyi élete van a zombinak. És akkor arra már tudok írni tesztet, hogyha
ennél kevesebb, ennél az értéknél, hát akkor ki van ütve a zombi, és akkor megáll. És ha megvan állva, akkor idézzen villámokat, meg tüzes legyen a nyilvessző, amiket lő a boss. Most így röviden ennyi az elve a konkrét parancsokba szerintem. Hát szerintem hosszú videó lenne abba belemenni. Akit érdekel, az úgyis jobban meg fogja nézni a szerkezetet. Hogyha találtok bármi hibát, itt egyébként felvétel közben is találtunk, azt nyugodtan írjátok meg, én majd ki fogom javítani. Meg ha kérdés van a szerkezettel kapcsolatban, arra ott vannak a hozzászólások, bármi másra ott az e-mail. Ja igen, azt még egyszer el kell mondani, hogy a leírásban van a link, ott van a leírásban a link, ezt a szerkezetet a leírásból lehet megszerezni, és ha nem tudod, hogy kell berakni, van róla egy tutoriál a leírásban, annak a linkje is a leírásban van, a videó alatt a leírásban. Ja, meg van egy törléstávad, de szerintem azt nem kell bemutatni, ami kitörli ezt az egészet. Puff. Ezt az arénát Mindgusta építette, vagy nem tudom, ez hogy Mindgusta, mindegy, Mindgusta építette a Planet Minecraftról. Mi? Mangusta. De ez Mine. Ja, értem, de szar. Planet Minecraftról van, ennek a linkje is ott lesz a leírásban. Hát egész jó volt ez a harchoz, de egyébként természetesen bármilyen pályára be lehet rakni. Ja, és igen, nyugodtan lehet videót készíteni a szerkezetről. Szokták azt is kérdezni. Hogy tetszett a szerkezet? Nagyon tetszett, nagyon látványos volt. Értékelnem is kell, megint. Hát valami vélemény azon kívül, hogy jó. Hát, nagyon tetszett, de egyébként látványos volt igazából. Tetszett, hogy különféle feladatokhoz van kötve az, hogy le tudjuk győzni, nem csak csapkodni kell a boss és csókolom. Na, örülök, hogy tetszett. Szóval még egyszer köszi, hogy szerepeltél. Hát igazán nincs mit. És minden ott van a leírásban. A kézikönyv óvjon. Hello. De milyen jó lenni. Ó! Oh. Nem már! Megölt egy villám. De itt voltam, épp mentem fedezékbe, és így belé csapott be lennél az oszlopnál így. Ó, de rossz. Nem tanultad meg, hogy magas tárgyak mellé nem szabad állni villámcsapás. Végül is jogos.